1982. szeptember 7-én délután felfedezték, hogy egy hajó, ami egy magányos kikötőben horgonyzott, körülbelül egy mérföldre az alaszkai Craig kikötőtől kigyulladt. A hajó oldalaiból felszálló füst vezetett a felfedezéshez, aznap délután 4:30 körül. Órákkal később, miután a lángokat már eloltották, az elsők, akik a helyszínre érkeztek, számos elszenesedett maradványt fedeztek fel, vagyis legalább 4 ember holttestét, amelyek a felismerhetetlenségig megégtek. Kezdetben úgy vélték, hogy a tűz idején akár 9 ember is lehetett a fedélzeten, de a lángok eredetét továbbra is homály fedi. Ahogy a speciális tűz- és gyújtogatási nyomozók elkezdték átvizsgálni a helyszínt, nyilvánvalóvá vált, hogy ez nem baleset volt. A tüzet szándékosan gyújtotta valaki, aki el akart fedni valamit. A tettes valószínűleg nem a hajó lakója, tehát nem a hajó tulajdonosa, felesége vagy 2 gyermeke, sem a legénység 4 fiatal tagja közül lehetett valaki, hanem egy titokzatos személy, aki mindenkit megölt a fedélzeten, majd felgyújtotta a hajót, mielőtt elmenekült a helyszínről, így maga mögött hagyva Alaska történetének legnagyobb rejtélyét. Ez az Investor gyilkosságok története. Hogyha nem akarsz lemaradni az új videókról, iratkozz fel a csatornára, továbbá lájkold a videót, hogy másokhoz is eljusson. Jó szórakozást! Craig egy nagyon kicsi város Alaska délkeleti részén. A lakossága 1300 fő körül van. Elsősorban a kereskedelmi halászat területén dolgozók körében ismert, akik gyakran utaznak keresztül rajta, amikor az alaszkai partok felé, vagy onnan a Csendes-óceán északnyugati részére tartanak. Bár a városka nem nagy, csak egy pont a térképen, mégis a legnyomasztóbb okok miatt érdemelte ki a helyét Alaska állam történelmében. A történet szerint 1982. szeptember 5-én, vasárnap délután az Investor nevű 58 láb hosszú halászhajó befutotta az alaszkai Craig kikötőjébe. A hajó tulajdonosa és egyben kapitánya, a 28 éves Mark Coldhurst volt, a Washington állambeli Blaineből, aki nemrég vásárolta a hajót több mint $750,000. Mark kora ellenére szorgalmas fiatalemberként szerzett magának hírnevet, aki 16 éves kora óta ezen a területen dolgozott, és kereskedelmi halászként szinte azonnal sikereket ért el. Ezen az úton Markhoz 2 másik személy csatlakozott, köztük a felesége és gyermekei, valamint a legénység 4 tagja. Mark felesége, a szintén 28 éves Irene 3 hónapos terhes volt. Ott volt 5 éves kislánya Kimberly, aki egy héten belül megkezdte volna az óvodát, és kisfia John, aki néhány héttel korábban ünnepelte 4. születésnapját. A legénység 4 tagja mind a fedélzeten dolgoztak. Olyan fiatal srácok voltak, akik Markkal dolgozva el tudták végezni ezt a nagyon fárasztó, de kifizetődő munkát, ami a lazacalászatot jelentette. Név szerint Chris Heyman, aki csak hónapokra volt a 18. születésnapjától, a 19 éves Dean Moon, aki a Blaine High School futballsztárja volt, Jerome Keown, a Seattle-i Egyetem 19 éves kiváló hallgatója, aki nagyjából egy héttel korábban csatlakozott a legénységhez, illetve Michael Stewart, Mark 19 éves unokatestvére, aki alig várta, hogy ősszel megkezdhesse másodéves tanulmányait a Washington State University-n. Mark mind a 4 fiatalembert kifejezetten azért választotta ki, mert ismerte őket. Jól kijött velük, és megbízott bennük. A családja csak 1-2 héttel korábban csatlakozott, és a tervek szerint a következő hétfőn tértek volna haza. Az 58 láb hosszú Investor közel 35 tonnányi lazacot vontatott, amit Marknak és legénységének az előző héten sikerült befognia. Ezt mind a kikötőben akarták eladni, de nem készpénzben, mivel Mark sosem tartott magánál készpénzt. 1 nappal később, a kikötésük után meg is kapták a fizetségüket, és technikai okok miatt a családnak Craigben kellett maradnia, még további 1-2 napig a legénységgel együtt. A kirakodás után az Investor beállt a kikötő egyik dokjába, ahol azt 2 másik hajóhoz kötötték, amik a dokhoz voltak kikötve. Ez ilyenkor azt jelenti, hogy az Investor fedélzetén lévőknek át kellett sétálniuk a másik 2 hajón, hogy a szárazföldre, majd a városba jussanak. A kikötés után kora este az Investor fedélzetén lévők elkezdtek leszállni, hogy kihasználják azt a kevéske lehetőséget, amit Craig akkoriban kínált. Jerome Keown és Dean Moon már 2 fedélzeti segédje partra szállt, hogy telefonálgasson,
igyon néhány italt, és az egyik alkalommal egy kis füvet is vettek egy másik hajó fedélzeti segédjétől. Nem tudni, hogy a másik két fedélzetmester, Mark Stewart és Chris Simon elhagyta a hajót azon az éjszakán. Érdemes ezen a ponton kiemelni, hogy a helyek nem ismerték Mark Coulthurst-öt, sem a legénység tagjait. Ő általában nem hajózott át Craigen, amikor Alaszkába tartott vagy onnan jött, és még nem járt ott az új hajójával, az Investorral. A férfi viszont sok más halászcsapattal igen jó kapcsolatot ápolt. Aznap este a Coulthurst család a Rutens étteremben vacsorázott, ami akkoriban Craig kevés étteremeinek egyike volt. Mark 28. születésnapját ünnepelték. Az étteremben a férfi írt egy csekket egy barátjának, aki éppen a városban volt, így $100 készpénzt adott neki, hogy kifizesse a vacsorát. A szemtanúk szerint a Coulthurst család nagyjából este 9:30 volt az étteremben, mielőtt kifizették volna a számlát, és visszatértek a dok mellett parkoló hajójukhoz. Miközben átkeltek a két hajó között a sajátjukra, látta őket a Decade nevű, mellettük álló hajó fedélzetén a személyzet egyik tagja, aki felidézte, hogy a 4 éves John Bay is ugrott a hajójukba, hogy köszönjön nekik, mielőtt lefeküdt volna. Aznap este a Decade fedélzetén a legénység bulit tartott, és a kora reggeli órákig ittak, miközben kint tombolni kezdett a vihar. Ezekben a létfontosságú órákban nem vehették volna észre, ha bárki is átvonult volna a hajójuk fedélzetén, a túloldalon kikötött Investor felé tartva. A Coulthurst családot utoljára nem sokkal este 10 óra előtt látták, miután elhagyták a városi éttermet. Ez volt az utolsó alkalom, hogy bárkit is élve láttak az Investor fedélzetéről. 1982. szeptember 6-án, ha ugyanap éppen csak felkelt azon a reggelen, néhány szemtanú felidézte, hogy látott néhány furcsa dolgot a halászhajóval kapcsolatban. Az egyik ilyen volt, hogy fél hétkor a Decade fedélzetén lévő legénység egyik tagja észrevette, hogy az Investor lassan üres járatban távolodik a dokkoktól, mintha a két összekötött hajó szétvált volna, úgy, ahogyan az áramlat húzná ki a nagy hajót a kikötőből. Később kiderült, hogy az Investor drága kikötőköteleit, amik eredetileg összekötötték a két hajót, valamiért a Decade fedélzetén hagyták. Ez a legénység tagjainak meglehetősen furcsa volt, mivel ezek drága kötelek, amiket folyamatosan használnak, amikor kikötnek. Ez a tag még egy férfit is észrevett a hajós kapitány fülkéjében, akire azt hitte, hogy Mark integetett neki, mire a férfi visszaintegetett. Ahogy említettem, az Investor főmotorja ekkor nem működött, ami azt jelenti, hogy ez nem Mark, vagy a legénység egy tagja volt. Ugyanis ők mindig úgy indultak ki a dokkból, amikor a motor már működött, mivel így megfelelően el tudták irányítani magukat a többi hajótól és a vízben lévő más tárgyaktól. Így ez arra utalt, hogy a kormányos fülkében ülő személy megpróbált csendben elsodródni, mintha nem akarná, hogy észrevegyék. Körülbelül 15 perccel később a Decade kapitánya, Clyde Curry úgy emlékszik, hogy látott egy férfit az induló Investor fedélzetén, miközben lassan sodródott. Csak feltételezhetjük, hogy ez ugyanaz a férfi volt, akit a legénység tagja látott néhány perccel korábban. Clyde később úgy írta ezt a férfit, hogy átlagos magasságú, de zömök testalkatú, világos barna vagy szőke hajú, és fekete-piros kockás gyapjú kabátot viselt. De ez volt minden, amit ebből a távolságból ki tudott venni. Az elbeszélések alapján körülbelül 45 perccel később egy másik hajó legénységének egyik tagja azt látta, hogy az Investor elkezd lehorgonyozni Fish Egg Island közelében, egy kis szigeten a kikötő túloldalán, körülbelül egy mérföldre Craigtől. De akárcsak a többiek, ő sem gondolt akkoriban semmi rosszra. Nem gondolt arra, hogy valami baj történhetett. Később az Investor skiffje, ami egy kisebb hajó, amit arra használtak, hogy a legénységet és az ellátmányt a városból oda-vissza szállítsa, Craig fődokjához kötötte ki magát. A városban több ember is látta, és azt feltételezték, hogy valaki talán a hajóról elfelejtett valamit magához venni, mielőtt elindult. Később aznap délelőtt sűrű köd kezdett a környéken gomolyogni, azonban a lazad szezon megnyitása miatt, és a többi hajó nyüzsgésének közepette, az Investorról szinte teljesen megfeledkeztek. Ami viszont később ott történt, az mindenki számára felejthetetlen lesz. Másnap reggel, amikor a köd kezdett felszállni, a helyiek és a kikötőben tartózkodók meglepődve látták, hogy az Investor még mindig ott horgonyoz, körülbelül egy mérföldre a dokkoktól, az említett kis sziget közelében. Mindenki arra számított, hogy a hajó csatlakozik a többiekhez,
akik kifelé tartanak, hogy kihasználják a lazac szezon utolsó napjait. Akkor mások még nem tudták, de Mark állapotos feleségének, Irene-nek azon a hétfőn kellett volna visszarepülnie Washingtonba, a 2 gyermekével együtt. A nő azonban lekéste a járatot, és a hajóról sem érkezett semmiféle jel, amióta vizen volt. Aznap reggel láttak egy fiatalembert, aki közel 10 liter benzint vásárolt Craigben, és az Investor Skiffyre vitte. Délután 4 óra körül aztán a Casino nevű hajó, ami Craigben dokkolt, füstöt vett észre az Investor irányából. A legénység tagjai tájékoztatták az alaszkai állami rendőröket a tűzről, és elindultak a körülbelül 2 kilométerre lehorgoncolt füstölgő hajó felé. Abban a reményben voltak, hogy segíthetnek megfékezni a tüzet, és az utasokat is megmentetik. Eközben elhaladt egy sötét baseball sapkát viselő fiatalember mellett, aki a kikötő felé tartott az Investor csónakján. Ez a fiatalember röviden beszélt is a kaszinó személyzetének tagjaival, mielőtt tovább ment volna, azzal az ürüggyel, hogy segítséget keres. Néhány perccel később ez a férfi megérkezett a Craig dockjához, ahol legalább 3 emberrel beszélt, és úgy tett, mintha a füstölgő hajóhoz keresne segítséget. Azok, akik kapcsolatba léptek ezzel a fiatalemberrel, úgy írták rá, hogy egy alacsony termetű, sebhelyekkel tarkított arcú férfi volt. Érdemes kiemelni, hogy az Investor kis csónakját aztán egy közeli dokkhoz kikötve találták meg, elhagyatottan és sértetlenül. Bárki is volt ez az ismeretlen személy, sikerült elszöknie a létfontosságú pillanatok káoszában. Amikor a kaszinó legénységének tagjai megérkeztek a lángoló roncshoz, mindent megtettek, hogy eloltsák a felcsapó lángokat. A tűz elnyelte az Investor pilótafülkéjét. A legénységhez a következő órákban néhány helyi lakos is csatlakozott, mielőtt az alaszkai állami rendőrök is beálltak hozzájuk. Ahogy a tűz kezdett alábbhagyni, a mentőszolgálat emberei felszálltak az Investor fedélzetére, hogy esetleges túlélőket keressenek. Ekkor legalább 4 emberi maradványt fedeztek fel, amik a felismerhetetlenségig megégtek. Kezdetben úgy vélték, hogy véletlen tűz ütött ki, és ez végzett a fedélzeten lévőkkel. De akkor még senki sem tudta, hogy pontosan kik tartózkodtak a hajón, amikor ez megtörtént. A hatóságok elkezdték a helyszínt vizsgálni, keresve a tűz lehetséges okát, és megkezdték eltávolítani az emberi maradványokat is a hajóról. Ennek során azonban ismét lángok csaptak fel, ami késleltette a mentési munkálatokat, és megnehezítette annak a megállapítását, hogy hány ember tartózkodott a hajó fedélzetén valójában. Szeptember 8-án reggelre az Investorból kiemelt 4 holttestet Anchorage-be küldték, hogy azonosítsák őket, és hogy a nyomozók megállapítsák a halál hivatalos okát. Ez végül sokkal sötétebb történetet fedett fel, mint eredetileg gondolták. Szeptember 9-én a 4 holttest közül 2-n végeztek el boncolást. A holttestek, amiket a 28 éves Mark és Irene Colthurstként azonosítottak, vizsgálatok során egyértelműen kimutatták, hogy még a tűz előtt ölték meg őket, valószínűleg egy lőfegyverrel. Az is beigazolódott, hogy a tüzet szándékosan gyújtották, amit már az elején is feltételeztek, mivel a tűz a lakrészben ütött ki, nem pedig a hajó hátsó részén, ahol a gázolajat is tartották. A nyomozók feltételezése szerint a tüzet azért gyújtották, hogy eltüntessék a bűncselekmény bizonyítékait és az áldozatok holttestét. A helyszínen talált jelek alapján úgy vélik, hogy a tettes vagy tettesek először megpróbálták elsüllyeszteni a hajót, kinyitva a zsíribeket. Azonban egy nappal később, szeptember 7-én, miután a köt felszállt, felfedezték a még mindig úszó hajót, és úgy döntöttek, hogy visszatérnek, hogy felgyújtsák azt. Azonban ez még mindig nem magyarázat, hogy miért történt meg maga a bűncselekmény, vagy hogy az érintett személyek miért vártak olyan sokáig az Investor felgyújtásával. A rákövetkező napokban a nyomozók tovább vizsgálták a helyszínt, vagyis magának a hajónak az égett roncsait. A hatóságok a közeli partra vontatták a roncsot, hogy megakadályozzák az elsüllyedését. A hamu aprólékos átvizsgálása után a nyomozók legalább 3 további holttest csontjait és csontalödékeit találták meg. Ezeket az Anchorage-i bűnügyi laboratóriumba küldték, ahol részleges rekonstrukció készült, amiket utána további azonosításra küldtek. Időközben a hatóságoknak sikerült azonosítaniuk egy harmadik áldozatot is a helyszínről. Az 5 éves Kimberly Colthurstot, Mark és Irene lányát. Szüleivel ellentétben azonban nem lehetett megállapítani, hogy ő is a lövöldözés áldozata volt-e. Őt napokkal később követte a 19 éves Mark Stewart, Mark unokatestvére és egyik fedélzeti segédje, akinek édesanyja a következő héten megerősítette, hogy őt azonosították. A szakértők nyilván elég biztosak voltak abban,
hogy a másik 3 megtalált maradvány az Investor legénységéhez tartozó Chris Heyman, Dean Moon és Jerome Keownhoz tartozik, de nehezen tudták megerősíteni a sérülések foka miatt. Sajnos további nagy kérdés, hogy mi történt a 4 éves John Carthurst-tel, a halászhajó kapitányának és feleségének fiával. Úgy vélték, hogy John az égő hajó fedélzetén halt meg, de valószínűleg ott, ahol a tűz keletkezett, így nem hagyva hátra semmi nyomot, amit a nyomozók megtalálhattak volna. Az Investor kiégett fedélzetén a nyomozók egy bizonyos kaliberű Ruger puskát találtak, amelyről kezdetben azt feltételezték, hogy a gyilkos fegyver volt. Később azonban a vizsgálatok során kiderült, hogy már kis Irene Coldhurst-t más kaliberű fegyverrel lőtték le. Bár a hatóságok az 5 megerősített gyilkosság közül csak 2-nél, Mark és Irene Coldhurst esetében tudták azonosítani a halálokát. A nyomozók úgy vélték, hogy mind a 8 áldozatot a tűzgyújtás előtt ölték meg. A megtalált holttestek közül egyikükön sem volt nyoma annak, hogy szénmonoxid rekedt volna a tüdejükben, ami arra utalt, hogy az összes ismert áldozat lőttsebb miatt vagy más hasonló módon halt meg. Ami biztos volt, hogy az elkövető vagy elkövetők 1982. szeptember 5-én vasárnap este szálltak fel az Investorra. Nem tudni konkrétan, hogyan jutottak oda vagy mi volt a szándékuk. A nyomozók azt feltételezték, hogy a gyilkosoknak valamilyen személyes kapcsolata volt az Investor fedélzetén lévő áldozatok közül legalább az egyikkel. Szerintük a gyilkosok miután felszálltak a hajóra, erőszakos vitába keveredtek legalább egy személlyel, és a vita fegyverhasználattal végződött. Aztán a gyilkosságot folytatták, hogy ne hagyjanak tanút. A szomszédos hajó a dekét fedélzetén zajló hangos buli miatt a lövöldözéseket pedig valószínűleg nem hallották. Az Investor fedélzetén tartózkodó 8 ember meggyilkolását követően a gyilkos vagy gyilkosok másnap reggelig a hajó maradhattak, aztán úgy döntöttek, hogy csendben elsodródnak a kikötőből. Talán amikor az Investor később lehorgonyzott a Fish Egg Island közelében. Itt aztán megpróbálták elsüllyeszteni a sűrű ködben, ami aznap gomolygott, remélve, hogy a hajó feltűnés nélkül egyszerűen eltűnik a vízben. Az Investor csónakját használva a gyilkosok ezután visszamentek Craighez. Másnap reggel, szeptember 7-én azonban még mindig a vízen találták az Investort. Ekkor valószínűleg bepánikoltak, és úgy döntöttek, hogy benzint vásárolnak egy boltban, ahol egy szemtanú kiszúrta őket, mielőtt visszatértek a hajóhoz, és felgyújtották azt. Ezt követően pedig elhagyták a járművet. Aztán, ahogyan ez már elhangzott korábban, aznap délután kiszúrtak egy fekete baseball sapkás férfit a kaszinó legénységének tagjai, és néhány craigie lakos is, aki segítségkéréssel próbálta elterelni a gyanút magáról. Innentől a gyilkos örökre eltűnt, hátrahagyva az Investor csónakját, amit egy dokkhoz kikötve találtak meg. A nyomozók úgy vélték, hogy ezután talán egy másik halászhajó fedélzetén hagyta el a területet. A következő hónapokban a nyomozók oda-vissza utaztak Craig és Washington állam északnyugati része között. Ez volt az az útvonal, ahonnan a lazacsalászok nagy része érkezett. Több tucat lehetséges tanút hallgattak ki, akik közül bármelyik lehetett akár a gyilkos is. 82. novemberére az ügy kezdett eltűnni a címlapokról, de a nyomozás tovább folytatódott, csak éppen új nyomok nélkül. A halászok és mások, akik érdekeltek voltak a bűnügy felderítésében, $15,000 jutalmat tűztek ki, hiszen attól tartottak, hogy a gyilkos bárki lehet közülük. Ekkor a lehetséges gyanúsított fantomképét már szétküldték a halászhajóknak, szerte a Csendes-óceán északnyugati részén, mert azt feltételezték, hogy a férfi a környék egyik halászhajójának fedélzetén távozott. A gyilkos személyleírása: fehér férfi, aki a 10 éves évei végén vagy a 20-as évei elején járhatott, valahol 170 és 180 cm között lehetett. Vékony vagy átlagos testalkatú, kissé hosszú és ápolatlan szőke vagy világos barna hajú, sepelyes arcbőrű és négyszögletes formájú szemüveget viselt. A következő lazac szezonra az ügy stagnált, de 4 alaszkai rendőr folytatta a nyomozást Whatcom megyében, ahonnan az áldozatok közül sokan származtak. Pár hónappal később hivatalossá tették, hogy az Investor fedélzetén tartózkodó mind a 8 személy meghalt. Ez lehetővé tette a nyomozóknak, hogy innentől csak a gyilkosra koncentráljanak. Arra a nyáron nyomozók elkezdték leszűkíteni a keresést 3, majd csak 1 gyanúsítottra. Ez a férfi John Kenneth Peale, a 24 éves Bellinghami születésű férfi, már egy jó ideje a legfőbb gyanúsított volt, és a washingtoni hatóságok egy nap reggelén hivatalosan is őrizetbe vették. Az alaszkai hatóságok mind a 8 gyilkossággal megvádolták, és még aznap vádat is emeltek ellene Whatcom megyében. Az óvadékát $1 millió állapították meg.
Úgy vélték, hogy John Peel-re illik a hatóságok által kiadott személyleírás, ugyanis ismerte mind a Colthurst családot, mind a legénység több tagját az Investor fedélzetén. A férfi ugyanis korábban Mark Colthurst legénységének tagja volt, és sokan úgy vélték, hogy kapcsolatok a gyilkosságokat megelőző hónapokban megromlott. Peel egy másik hajón talált munkát. Úgy vélték, hogy Mark az előző nyáron kirúgta. Egy szemtanú fel is idézte, hogy Peelt látták a családdal beszélgetni, miközben az étteremben vacsoráztak, aznap este kerekben a gyilkosság előtt, és úgy vélték, hogy ez volt az első találkozásuk az előző nyár óta. A rendőrség kezdetben kizárta Peel gyanúsítottként, mivel többen voltak a szemtanúk között, akik nem azonosították őt a skiffben látott férfiként, míg mások igen. Végül a nyomozók néhány telefonhívás után visszatértek hozzá. Ezen kívül 2 ember is, aki ismerte Peelt, felhívta a hatóságok által létrehozott tipvonalat, és tudatta velük, hogy több okból is ki kell vizsgálniuk Peelt a gyilkosságok ügyében. A nyomozók elmélete szerint erős személyes indítéka volt a család ellen, ami nem volt más, mint a bosszú, amiért 1 évvel ezelőtt kirúgták. Röviddel a férfi letartóztatása után összeült az esküdtszék, hogy értékelje az összes bizonyítékot, amit az ügyészek és az Alaska állambeli rendőrök állítottak össze. Majd úgy döntöttek, hogy büntetőjogi vádat nyújtanak be Peel ellen. Hivatalosan 8 gyilkosság és elsőfokú gyújtogatás szerepelt a vádiratban. 1 nappal később kiadatási parancs született, ami lehetővé tette, hogy Peelt Alaszkába szállítsák, ahol sor került a tárgyalásra. 1984. novemberében John Kenneth Peelt a Ketchikan büntetés végrehajtási intézetbe szállították, és 86. januárjára tűzték ki a tárgyalást, ahol a vád szerint 20 év börtönbüntetés várt rá, csak a gyújtogatás miatt, valamint 99 év a gyilkosságokért. Annak ellenére, hogy igazán pontos és megbízható fizikai bizonyítékok nem voltak, a letartóztatás országszerte címlapokra került volna, de az ügyészek által a következő néhány évben bemutatott ügy nagy hiányosságokat mutatott volna fel az általuk szőtt narratívában. Tehát összefoglalva, az Investor tűzesete és a gyilkosságok után 2 évvel, 1984. szeptemberében letartóztatták John Kenneth Peelt. A letartóztatás azonban nem konkrét bizonyítékok alapján történt. Voltak tanúvallomások, amik ellentmondásosra sikerültek, néhányan pedig visszavonták azokat, és felmerült a tanúk megfélemlítésének vádja is. Ezek további kétségeket ébresztettek. Ezen kívül a tűzgyújtásra használt anyag típusa is ellentmondott a vádnak. Ahogy Peel bírósági tárgyalásának időpontja közeledett, az ügyet nagyrészt tehát továbbra is homály fedte. Peel ügyvédje, Philip Weiner azt állította, hogy az ügyészek megfélemlítették a tanúkat, hogy tanúvallomást tegyenek az esküdtszék előtt. A tanúk kényszerítésére vonatkozó állítás többször is felbukkant a korai meghallgatások során. Peel jogi csapata ráadásul jelentős eltérést fedezett fel a férfi egyik rendőrségi kihallgatásának átiratában is. Eszerint az esküdtszéknek bemutatott átirat szerint Peel elismerte a bűnösségét, mert azt állította, hogy idézem: "Félek, emberek, félek. Nem hiszem el, amit ott bent tettem." Azonban Peel ügyvédjei azzal érveltek, hogy a tényleges kijelentés valójában így hangzott: "Félek, emberek, félek. Nem hiszem el, hogy mindannyian azt hiszik, hogy ezt tettem." Nyilván ez a szembetűnő különbség befolyásolhatta az esküdtszék döntését Peel ellen. Egy másik ellentmondása már említett tűzgyújtó anyag típusát illetően merült fel. Míg a gyanúsítottról megállapították, hogy a tűz reggelén benzint vásárolt, az ügyészség nem tájékoztatta az esküdtszéket arról, hogy a helyszínen más maradványokat is találtak. Mindezen fejlemények során Peel megőrizte anonimitását, és állöltözéket is viselt, hogy megakadályozza, hogy a sajtó lefényképezze. A meghallgatások során Peel védője indítványokat nyújtott be, amelyekben többek között a tanúk megfélemlítésére és a bizonyítékok manipulálására hivatkozott. Kérte a vád teljes visszavonását, de ezt a kérelmet elutasították. A védelem az Investor visszaszerzését is sürgette, ami érdekes módon elsüllyedt, amikor visszavontatták Washingtonba, hogy ott átépítsék. Azzal érveltek, hogy ez az intézkedés a bűncselekmény helyszínének megsemmisítését jelentette, és akadályozta a törvényszéki elemzést, ami talán azonosíthatott volna egy második gyanúsítottat. 2 hajós kapitány arról vallott, hogy ők azon az éjszakán női sikolyokat és lövéseket hallottak. Egyikük éjjel látni is vélte Peelt a dokkban egy puskának látszó tárggyal. Ezt egyébként a Libby 8 nevű hajó kapitánya mondta, ahol Peel éppen akkor dolgozott. Peel védelme nyilván kétségeket fogalmazott meg a tanúk szavahihetőségével kapcsolatban, hogy hetekkel később már nem megbízhatóak ezek az állítások. Egy másik tanú, Alice Irons, a Ruth Ann étterem pincénője azt vallotta,
hogy a gyilkosságok éjszakáján az egész Colthurst családot látta John Peel-lel, de a keresztkérdések során ez is megdőlni látszott, mert összekeverhette egy másik találkozóval. A tárgyalás több hónapig tartott. A védelem megkérdőjelezte azon tanúk megbízhatóságát, akik Peelt a csónakos férfiként azonosították. Néhány szemtanú azt állította, hogy a nyomozók túl sok Peel fotót mutattak be egy egymásra helyezett fotósorozaton, ami befolyásolhatta az azonosításukat. A védelem azzal is érvelt, hogy Peel és Colthurst jó kapcsolatot ápoltak, vitatva a vád bosszúmotívumról szóló állítását. Kritizálták, hogy az ügy spekulációkra és következtetésekre épült. A védelem még egy alternatív elmélettel is előjött, miszerint a gyilkosságokat egy hivatásos bérgyilkos követette el, Mark kábítószerügyben való részvétele miatt, amit valószínűleg a hajón szállított. Az új esküdtszékkel való tárgyaláson aztán 1988. januárjában a vád érvelése tükrözte az első tárgyaláson elhangzottakat. James Tugsteel, gyilkosság és gyújtogatási nyomozó volt a vád koronatanúja, aki elmagyarázta, hogy hogyan azonosították Peelt, akire ráillett a személyleírás, és aki ismerte az áldozatokat. Tugsteel valószínűsítette, hogy Peel talán mindenkit megölt az Investoron, hogy később ne tudja senki azonosítani. Ezen kívül Peel tapasztalatai miatt értett a hajó kezeléséhez. Azonban a védelem szerint ez sok mindenkire igaz volt Craigben. Egy testvérpár pedig azt állította, hogy Peel hónapokkal később bevallotta a gyilkosságokat, miközben velük együtt kártyázott. A keresztkérdések során azonban egyikük elismerte, hogy valószínűleg Peel csak viccelt. Emiatt a védelem rögtön megkérdőjelezte a tanúk szavahihetőségét. A záróbeszédek során a vád elismerte, hogy nem tudták megállapítani az indítékot vagy azonosítani a gyilkos fegyvert, de azzal érveltek, hogy ezek a tényezők nem szükségesek az ítélethozatalhoz. A 12 tagú esküdtszék tanácskozása után minden vádpont alól felmentette John K. Peelt. Peel közel 4 évet töltött házi őrizetben, és a per hatalmas terhet rótt rá és a családjára. A férfi rövid nyilatkozatot adott ki, amiben megköszönte Istennek a felmentő ítéletet, és megkönnyebbülését fejezte ki, hogy mégis győzött az igazságszolgáltatás. Az 1982. szeptemberében elkövetett, tragikus és értelmetlen investorgyilkosság megoldatlan, és azóta is kísértő rejtély maradt. Peel perét végül 1997-ben közel $1 millió kártérítéssel zárták, habár a hatóságok továbbra is fenntartják a hitüket Peel bűnösségében. Mark, Irene, Kimberly és John Colthurst, valamint Michael Stewart, Jerome Keown, Dean Moon és Chris Heyman legénységi tagok tragikus halála azonban továbbra is kísérti a szeretteiket.